A nyíregyháziak edzésekkel, a soproniak nemzetközi meccsekkel készültek a bajnoki szünet utáni első mérkőzésre, amelynek nyitó negyedében felváltva vezettek a csapatok, de a szünetre a vendégek mehettek 3 pontos előnnyel. A második 10 percben átvette a vezetést a Nyíregyháza, amit meg is tartott a nagy szünetig. A harmadik negyedben jött a már-már szokásos visszaesés a hazaiak játékában, így a záró 10 percnek 6 pontos soproni vezetésnél vágtak neki a csapatok. Nem esett sok kosár, de a hajrá izgalmasan alakult, 11 másodperccel a vége előtt 1 pontos hátránynál támadhatott a Nyíregyháza, Anru dobása azonban nem jutott el a gyűrűig, a megszerzett labdával pedig Laros végleg eldöntötte a mérkőzést. Az utolsó pillanatig bíztam abban, hogy nyerni fogunk, és úgy is gondoltam, hogy megnyerjük ezt a találkozót. Sajnos a végjátékban többet is hibáztunk. Nem csak az utolsó akció, de előtte is a két olyan adott labdánk volt, amit nem szabad megengedni ezen a szinten. A vendégek edzője, Sabáli Balázs, a második fél idei keményebb védekezésüknek tulajdonított a csapat a győzelmét. Ami véglegesen döntő volt az, hogy második fél időben agresszívabban védekeztünk, és jóval kevesebb pontot kaptunk, mint az első 20 percben. Ugyanakkor rengeteg hibával játszottunk, míg az első fél időben nagyon sok üres 3 pontos maradt ki, addig a második fél időben pedig a közeli dobásaink voltak nagyon rossz százalékúak. Majdnem megbosszulta magát, hál' Istennek a végjátékban mi jöttünk ki szerencsésebben. A forduló további eredményei: Körment Kaposvár 91-81, Szombathely Szolnok 65-73, Szeged Pécs 78-93, Atomerőműese Alba Fehérvár 96-81, Mafsz Kecskemét 71-93 és Zalaegerszeg Jászberény 82-70. A tabella élén az Atomerőműese áll 8 győzelemmel és 2 vereséggel, megelőzve az azonos mutatóval rendelkező Szolnokot. 3 csapat, a Szombathely, a Zalaegerszeg és a Körment szerzett eddig 7 győzelmet. A Marsó Nyíregyháza 3 hetes mutatóval a 12. helyen várja szombati Paksi vendégjátékát.